Romi Veronika sminkes a T-dosszié vendége, és mai adásunk egy kicsit rövidebb a megszokottnál, úgyhogy a kényszerű búcsú lassan el is jön Ronival itt az adásban. Minden olyan dologról a Lánchíd Rádió szívesen szokott beszámolni, ami bármiféle jótékonykodásról vagy akcióról szól. A te esetedben is volt már erre példa, úgyhogy ezt kérlek hozd meg a hallgatókkal, mi volt ez. Igen, volt erre példa, amikor az első diplomámat végeztem az egyik főiskolán, akkor szintén egy késztetés jött, hogy gyűjtsünk gyerekeknek tartós élelmiszert, játékot, stb., mert ilyen még nem volt a főiskolán, nem volt erre precedens, és teljesen nulla önerőből indultunk el, két nagyon jó barátommal összefogtunk, megkerestük a háttérszervezetet, szponzorokat kerestünk, plakátokat gyártottunk, tehát minden, ami ehhez kell, és sikerült összehozni, mondjuk egy év munkánk telt ezzel, sikerült összehozni egy 4 hetes gyűjtést, 3 főiskolán, egy egyetemen, és 3 nagy autónyi kanapétól kezdve számítógépen keresztül annyi mindent behoztak a diákok, és hál' Istennek, hogy amikor lezárult ez az esemény, rávaló évben láttam azt más diákokon és szervezeteken, hogy elkezdték utánozni a szó jó értelmében ezt a kezdeményezést. Ez egy hagyománya lett ennek Igen, ott az iskolában, és akkor ez elindult. Roni, hogyha valaki kedvet kapott, van egy oldalad, igen. Hivatalos oldalad, ennek mi a címe? Ez a www.ronismink.hu. ronismink.hu. Itt gondolom megtalálnak mindenféle információt. Igen. Van valami galéria is, ha jól rengeteg sejtem, ahol el igen. tudják dönteni, hogy ez a fiatal hölgy körülbelül milyen stílust képvisel. Igen, ne a maszkolásos képeket nézzék meg először, mert ijesztő. Igen, akkor lehet, hogy elriadnak. Szuromi Veronika, köszönöm szépen, hogy elfogadtad a Lánchíd Rádió meghívását. Én is köszönöm. És a sminkes karrierben további sok sikert kívánok. Nem merem azt mondani, hogy neked ez lesz az utolsó szakmád, mert mondjuk egy évvel ezelőtt sem mondtam volna meg, hogy te mondjuk a zenén vagy a zeneiparon kívül mással fogsz foglalkozni. A példa azért is jó, mert az bizonyítja, hogy tényleg ebben a mai világban az élet hosszig tartó tanulás nagyon fontos dolog, és nem már több lábon állni. Roni esete jó példa, köszönöm még egyszer, hogy itt voltál. Búcsúzik a T-dosszié, Lentulai Krisztiánt hallották, további jó rádiózást, viszont hallásra.